A szekszárdi Hunyadi Mátyás Vendéglátó és Turisztikai Technikum és Szakképzőiskola idén ünnepli 70. évfordulóját, amit nagyszabású programsorozat kísér. Az idei tanévben iskolánk fennállásának 70. évfordulóját ünnepeljük. Az eseményt április 8-ai hétre tervezzük, 12-én szeretnénk egy gálaműsorral méltó megünnepelni ezt a rendezvénysorozatot. Igaz, már visszaszámoltunk 70 napot ebből az április 8-ai napból, és így január 29-től elkezdtük a közösségi média felületeinkre feltölteni a képeinket, illetve egy üzenőfalat hoztunk létre, ahol a régi diákok, tanárok, az ide tartozók kommunikálhatnak egymással. Úgy vettük észre, hogy hatalmas sikere van, és nem győzik megosztogatni egymás közt ezeket a képeket. Szeretnénk a diásságunkat megmozgatni, így Mátyás napjára is szeretnénk rendezvénysorozatot elindítani. Itt történelmi vetélkedők, szavalóversenyek, rajzpályázatok, a vendéglátóiskolának az étele, itala, pályázatot szeretnénk kiírni, illetve nagyon sok szakmai rendezvényel készülünk, versenyekkel, hazai házi versenyekkel, így a flambírozó, a szomeli és a turisztikai versenyt szeretnénk megrendezni a tavaszi időszakban. Az április 8-ai héten hétfőn kezdünk a VIP galériával, ahol rendhagyó módon a korábbi kollégáink alkotásait szeretnénk kiállítani. A keddi napon szeretnénk egy főzőversenyt lebonyolítani, a volt diákok körében fogjuk ezt meghirdetni, a szerdai csütörtöki napon pedig házi versenyeket szervezünk, és a pénteki napon pedig a gálaműsort szeretnénk megszervezni. A 70 napos programsorozatot egy jubileumi hét zárja majd le. A diákok részt vehetnek színes programokon és versenyeken az azt megelőző 70 napban is. Egy emlékfa is kerül majd elültetésre, illetve felavatásra tulajdonképpen. Lesz egy kis műsor maga az előbb említett kiállítás megnyitója kapcsán, illetve a tanulók már a mai naptól, vagy hát nem is, már két hete tulajdonképpen készülgethetnek az azon a héten megrendezésre kerülő osztályok közötti versenyre is, amire is az egyik kolléganő készít az elmúlt évtizedeket bemutató plakátokat, és ezek anyagából lesz az osztályok közötti vetélkedő majd azon a héten szintén. Illetve egy hát kulturális, több mindent átölelő, magába foglaló műsor lesz a zárónapon, ami valószínűleg a Művészetek Házába kerül majd megrendezésre. A diákok a szervezéshez is hozzájárulnak ötleteikkel, és aktívan részt vesznek a programokon. A jubileumi rendezvények kapcsán is az osztályommal sok mindenről beszéltünk, volna is ötletük, vagy van is. Épp a kiállítás megnyitó kapcsán ugye egy színes, több mindenre kiterjedő kis műsorral a tanárnő készül, aminek részeként kis mozgásos, táncos, modern táncos programra lehet, hogy sor kerül. Van erre már készülődés. Az osztályomban is vannak ilyen tanulók, akik ilyenben részt vesznek, és örömmel megmutatnák akár itt az iskola plénuma vendégek előtt is ezt a tudásukat. A városi rendezvényeken többször részt vettek már. A technikum egyik legfontosabb célja a diákok számára minőségi oktatást biztosítani. Hatalmas támogatást kap a tanulók versenyfelkészítése is, amihez a jelenlegi új épületbe való költözés nagyban hozzájárult. Egyre több szakmai vetélkedőn és versenyen mérettetik meg magukat, házi versenyeket is rendezünk, illetve országos versenyeket is tudunk most már akár az iskolai keretei között, akár a partnerekkel való kapcsolattartás révén megrendezni. És azt tapasztaljuk, hogy a gyerekeink, diákjaink szeretnek ezeken részt venni, és még a közismereti oldalról pedig szívesen támogatjuk őket, akár egy meseírásával, akár egy beszéd elkészítésével, tehát több oldalról próbáljuk a szakmát támogatni. Azonban a családias nyugodt légkör szintén nélkülözhetetlen ahhoz, hogy ne csak tudást adjanak át a tanulóknak, hanem közösséget is kialakítsanak. A diákok a régi időkben is nagyon-nagyon szerettek ide járni, imádták a VIP-es tanuló elismerést, és most, hogy új iskolába költöztünk, új épületbe, új lehetőségeket kaptunk. A
Az épületünk megszépült, megújult, tankonyhánk is, az iskola minden termét felújítottuk, és így az oktatásban is új lehetőségeket kaptunk, és lehetőségek nyíltak arra, hogy a diákjainkat jobban fel tudjuk készíteni az elkövetkező időszakban a versenyeikre, vetélkedőikre, vagy akár a mindennapi helyzetekre. Az intézmény volt tanulói mindig is örömmel gondoltak az iskolára, sok idő elteltével is. Orbánné Palkó Mária nem csak a diákként itt töltött évekre emlékszik vissza szívesen, hanem jelenleg az iskolában tanít szakácsoktatóként. Elmondhatom nyugodt lélekkel, hogy nagyon szerettem ebbe az iskolába lenni. Én szoktam a tanulóimnak mondani, hogy én az életem legboldogabb 3 évét a tanulói évemnek köszönhetem itt az iskolában. Sehol nem voltam kitűnő, sem középiskolában, sem általános iskolában, bár mindig jó tanuló voltam. A versenyeket nem igazán szerettem, mert a mai napig is nagyon izgulós vagyok, és nagyon stresszes, és ez csak tényleg tanári unszolásra, vagy az ő kérésüknek elegettéve valósult meg, mert ha választhattam volna, akkor nem feltétlenül voltam én az a típus, aki mindenáron versenyezni akar. Viszont azért mégis jó volt. Tehát az ember a szakmunkás vizsgára már úgy tudott elindulni, hogy hát tényleg mondhatom, hogy nyugodtan, mert 97,5%-os írásbelit tettem, úgyhogy problémáim nem voltak sem a tanulás idő alatt, sem a vizsgával. A jubileumi hétig azonban érdemes figyelemmel követni az intézmény programjait, illetve a közösségi médiás felületeit, ahol digitalizált tablók, fényképek és üzenőfal is várja nem csak a régi és jelenlegi diákokat, hanem minden érdeklődőt is.